Já jsem Luboš Šorm, je mi 19 let a pocházím z Hradce Králové, z České republiky. Tak boxuju 2 roky vlastně, 2 roky a 3 měsíce asi a za tu dobu jsem odboxoval 15-16 zápasů s tím, že největší úspěch beru 3. místo na mistrovství republiky juniorů, zápasy pod nejlepší boxerskou organizací tady v Čechách Great Boxing Promotion, to bych asi řekl. Zajímavý asi je to, že před boxem jsem hrál závodně stolní tenis. Reprezentoval jsem Českou republiku, hrál jsem ho asi 8 let. Pak začal covid a všechno se prostě zavřelo a s tím se souvisí i můj začátek s boxem, že s kamarádem jsme zašli chodit do parku, prostě si dát jen tak sparring a nějak jsem se do toho časem zamiloval a prostě jsem u toho boxu zůstal. Na Hellboxing King jsem se přihlásil, protože mi to přijde jako dobrá cesta k tomu dosáhnout toho, čeho chci, z těch svých cílů, zviditelnit se, dobrý prostředky a hlavně se prostě posouvat v tom sportu s tím, že budu boxovat s těma nejlepšíma vlastně z jiných zemí. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Slovakia, Lukáš Pastorek! Uraim, a szalítóval, a piros sarokban Lukáš Pastorek Szlovákiából. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Czechia, Suroy Liobos! Hölgyeim és uraim, a kék sarokban Suroy Liobos, Csehország. Ifjúsági korcsoportban voltak hazájuk legjobbjai között. Pastorek és Liobos mindketten 3. helyen végeztek az ifjúsági országos bajnokságon. Szlovák bunyós már kipróbálta magát a profik közt is. Hát kíváncsi leszek a cseh versenyzőre, hogy fogja bírni Kondival, ugyanis ő volt az, aki a reggeli mérlegelésen még úgy érezte, hogy neki egy kicsit anorákba be kell öltözni és kimenni a közel 30 fokos hőségbe mozogni, hiszen súlyfelesleggel küzdött még a reggeli mérlegen. Nyilvánvalóan a végére sikerült rendezni a súlyát, hogy kérdés, hogy mennyire hat majd ki az itteni teljesítményére. Két nagyon fiatal ötvözőt látunk. Ezért is mondtam, hogy szinten voltak a legjobbak között hazájukban. Hát éppen csak átléptek az ifjúból. Igen, tehát azt nem is lehet elvárni, hogy most két eredményes felnőttet lássunk, hiszen két 19 éves ötvöző. Még a 22-es EB-n is bőven indulhatnak még a évekig. Ajaj. Kemény a szlovák gyerek, egyébként nagyon kemények az ütései. És meg is húzza. Szépen ütötte meg, most jó ütembe ütötte meg a hátsót, mint ahogy most a felütést is kétszer. Jó a szeme, az már most látszik az első percben. Jó a szem, ahogy figyel. Ez is szép volt egyébként. Igen, és nagyon ura a helyzetnek, nagyon tudatosan reagál a cseh bunyós támadásaira.
Szokatlanul éretnek tűnik 19 éves. Igen, Ugye? ezek a fogadó felütések, és azonnal leforog. Nagyon meg lett tanítva boxolni. Megint búcsúzó horog és leforgás. Mestermunka, amit eddig csinál. Most a cseh versenyző talált egy jobbal, egy jobb egyenes, szűk jobb egyenessel. Ilyen elképesztően közel vannak egymáshoz. Jó volt, és 4 szép, 5-6. Nagyon jó volt most a cseh versenyző, lentfönt hatékonyan dolgozott. Megint mennek a felütések sorból. Szép volt ez is, ez a balfelütés. Igen, és ha eddig dicsértük a szlovákot, akkor kijár a dicséret a Csebunyósnak is. Folyamatosan próbál ragadni, dolgozni testre. Szép volt ez a támadó felütés Sormtól. Nincs könnyű dolga, mert egy nagyon jó kontrabunyós az ellenfél, aki magasabb nála, és kifejezetten dinamikus ütő. Most itt egy hiányoltam a visszalépést, sokat várta. Szép. Nem először üt támadó balfelütést fejre, egy ritka ütés. Gyönyörű volt ez a balhorog is Sormtól. Szép kombináció. Magára talált a cseh versenyző. Magára talált, amennyire rendkívüli különbséget éreztem a menet legelején, most már nem érzem ezt. Egyáltalán nem. Szép ez a jobb csapot Sormtól megint. Nyomja előre a szlovák versenyzőt, és hatékonyan teszi mindezt. Szép volt viszont a szlováknak ez a búcsúzó fejrefelütése. De jó menet volt. Nagyon jó menet volt, és milyen jó ez a Sorm, ez a cseh versenyző, tényleg. Én is úgy láttam, hogy te az első percen, mondom, ez egy oldalú lesz itt magamban. Hát nem az. Nem hagyta magát elbizonytalanítani. Ez az a balfelütés, amiről beszéltem, nem egyszer eladta. Folyamatosan ragadt. 7 kg-ban Lovovce boxing. És bizony a menet második felében többször egészen pontosan 60 kg elkapta Pastoreket. 21-ben ezek a legjobb eredményei. Hölgyek és urak, a piros sarokban. Itt is óriási, minden meccsen óriási jelentősége lesz az állóképességnek. Kibírja majd jobban, mert azért van egy sanda gyanúm, hogy ez a meccs is a harmadik menetben fog eldőlni. Szorítóval. És ugye, hogy mennyire kiegyensúlyozott volt, jól mutatja, hogy a pontozók is vegyesen látták. Bizony, 2-1-re a piros sarok, az a szlovák versenyző kapta meg, de hát ettől még teljesen nyílt a mérkőzés. Így van. Hát, hogy volt, aki a cseh versenyzőt látta jobbnak, ugye csak ezt akartam érzékeltetni, és nem jogtalanul. Szépen dolgozik most a cseh versenyző. Hiba volt talán eljönni a kötél mellé, és ezzel utat nyitott a szlovák versenyzőnek, hogy ki tudjon jönni. Tehát ez egy kicsit taktikai hiba volt, vagy ha úgy tetszik, akár technikai. Most pedig saját maga ment be a kötélhez. Igen, de jó balhoroggal. Nagyon jól üti ezeket a éppen határa lévő balfelütéseket, nagyon szépen. De jó, hoppá! És ment. Számolni kell Pastorekre. Azt a mindenit. Meghozta a gyümölcsét az a rengeteg felütés fejre. Nagyon-nagyon szép. Nagyon taktikusan húzgálta le felütésekkel, és dolgozott vissza horoggal, és halántékon, ha jól láttam, legalábbis halántékon találta a szlovákot. Megint felütés horog. Hát nem mondom, hogy benne van az ütés, de hogy nem cserélnék vele, az biztos. Gyönyörű támadó balhorog Sormtól, de jól szól vissza Pastorek is, tehát kitisztult, úgy tűnik. Hoppá, itt megint úgy pillanatra úgy tűnik. Igen, hát nagyon számolni kell, álló K.O. Ez nagyon pillanatra úgy láttam, de nem annyira nem vészes. Nem tudom, mennyi van hátra a menetből, de ez most pokoli lesz. A boxóig. Nem számolni kell hamarosan, mert bár támad, de megint. Nem, vége kell, hogy legyen.
Az akarat diadala, azt gondolom, az akarat. Mekkorát fordult ez a mérkőzés Fantasztikus. az elejétől. Igen. Mekkorát fordult. Fantasztikus, hogy ez a cseh srác mennyire nem hagyta magát kibillenteni. Az első menet első felében folyamatosan kibabrált vele a szlovák, és nem csak technikailag, de a szlovákban van ütőerő is. És hányszor eltalálta, és nem, tartotta magát az előre megbeszélt taktikához, ment előre, ragadt, és ez lett az eredménye. Nagyon eredményesen dolgozott, és ugye mondtam, hogy reggel még súlyfeleslegek küzdött, fogyasztott, nyilván azt tudjuk, hogy micsoda energiát viszel az embertől, de nem véletlen fogyott le. De jó kis bunyós, de jó meccs volt. 19 éves mind a kettő, nagyon szépen boxolt az a szlovák is. Winner in the second round. The referee stopped the contest. The boxer, blue corner, Nagyon kíváncsi vagyok, hova fut ki a karrierje Rubosnak. Egyrészt, hogy az élő showban majd hogy szerepel, és aztán később az elkövetkezendő években komoly esély van rá, hogy viszont látjuk még őt komoly világversenyeken is. Nagyon jó mentalitás, hogy nagyon jó képességű közvívót ismerhettünk meg a személyében, aki teljesen megérdemelten adja el a szorítót győztesen. Těším se na vás, na všechny. Doufám, že pořádně makáte, protože já jo. A budu připravený.